Oké? Na szóval, és akkor kezdjük azzal, hogy megosztom ugye a képernyőmet, hogy lássátok, hogy miről beszélek. Tehát most direkt csináltam egy új e-mail címmel egy teljesen új regisztrációt, hogy ugye egy teljesen üres oldallal tudjunk kezdeni. Ugye amikor bejelentkeztek az Eagle Connect oldalra, akkor ez a képernyő fogad mindenkit elsőre. Ugye itt vannak fönt a menüpontok, és a marketingen belül fogjátok tudni megnézni azt a videót, ami bemutatja nektek az irodát. Jó? Ezt majd nézzétek meg, most ez a bemutató nem erről szól. Ugye egyetlen program van még egyelőre, hamarosan fognak jönni a következők, akkor azokról is fogunk természetesen ilyen bemutatókat csinálni majd. Ugye most egyelőre az Asteria Vexo Cashback található meg, ide fogunk beregisztrálni, és ezt fogom megmutatni és a kattintás, hogy működik az egész. Ugye erről azt kell azért így első körben tudni, hogy ez egy cashbacket, pénzvisszatérítést adó rendszer. Amikor vásároltok, akár online, akár fizikai boltban, a Vexo partnerekkel kialkudott százalékot tudjátok visszakapni pénzvisszatérítés formájában, többféle formában. Ezt is el fogom mondani, és megmutatni, hogy hol találjátok. És hát ugye ezzel azért elég szépen lehet akár egy vagyont is építeni ugye hosszú távon, és ugye a sok kicsi sokra megy el alapján azért, hogyha valaki ezt rendszeresen használja, illetve hogy a tovább ajánlások alapján is azért lehet szépen ezzel gyűjtögetni. Akkor kezdjünk is bele, tehát ugye az Asteriával kezdjük. Itt a részletek megtekintésére, ha rámegyünk, akkor így itt van egy leírás. Milyen előnyök várnak, ez egy ilyen rövid leírás a Vexo Cashbackről, illetve van egy pici rövid videó is hozzá. Mindenféleképpen olvassátok el, érdemes. Csak a regisztrációhoz ugye ide fogunk rákattintani. Hogyha van a Vexónak, az Asteriának is ugye webinárja, ők is szoktak tartani, akkor az itt ki lesz írva, illetve a naptárfülön belül is meg fogjátok találni. Itt például 22-én is volt egy. Érdemes a naptárat is figyelni, és mindig tájékozódni az aktuális projektekről. Jó, akkor csináljuk is meg a regisztrációt. Ez a felület fog benneteket fogadni, ugye az Asteriához. Itt ki kell választani természetes vagy jogi személy. Ide beírunk egy e-mail címet, amin azért elérhetőek vagytok, és megkapjátok azért a leveleket, tehát azért azt érdemes tudni követni. Jó. Én Ausztriában élek, tehát azt fogjuk megadni. Itt már nekem van jelszó, azt fogom elmenteni. Kipipáljuk a kipipálni valókat, és akkor nyomunk egy regisztrációs gombot. A elnézést, egy kicsit lassú a gépem, de reméljük, hogy idővel betölt. Ilyenkor küld e-mailben egy verifikációs kódot. Én el szoktam menteni a jelszót, ezt mindenki maga döntse el, hogy ezt én most egy pillanat, megnézem a telefonomon. Jó, meg is jött a kód. Érvénytelen regisztrációs link. Aha. Hát ilyenek elő szoktak fordulni, de azért csináljuk ezt élőben. Akkor most visszamegyünk, megnézzük, hogy mi történt. Megpróbálunk még egyszer rányomni. Már használatban van, akkor megpróbálunk bejelentkezni. Jó, megint jött egy kód. Azt mondja, hogy 31. Na, én ezért szeretem élőben csinálni az ilyen webinárokat, mert ugye ilyenkor kijönnek ilyen problémák is, ilyenkor ugye nem kell megijedni, csak meg kell próbálni ugye más módon is tovább menni. Jó? Jó. Thank you. Oké. Thank you, most nem. Jó. Amikor beléptek az Asteria oldalára, itt ezt a linket nézzétek meg, ezt érdemes elmenteni akár ide a felső könyvjelzősávba is, nekem is itt van, láthatjátok, és akkor nem kell folyton megjegyezni. A My Asteria oldalra, ugye ez a bejelentkezési oldal. Ugye itt ezt fogjátok látni, ezt az oldalt, itt van a profil, és ezt beállítjuk, mert angolul jön be először, és én is szeretem, mondjuk ha magyarul látom, tehát megpróbáljuk átállítani a nyelvet. Most ez konkrétan nem tudom, hogy hol van, úgyhogy itt van. Úgyhogy megkeressük, nyomunk egy mentést, már át is váltott magyar nyelvre. Ugye itt vannak a személyes beállítások, személyes adatok, itt meg tudjátok adni telefonszámot, ugye érdemes több hitelesítési módot is igénybe venni, ugye a feltörések elkerülése érdekében.
illetve amikor szükséges lesz egyszer, majd ha úgy gondoljátok, akkor a KYC ellenőrzést is itt fog kelleni megcsinálni. Ez csak akkor szükséges, hogyha kriptovalutákkal is szeretnétek kiutalni, beutalni, illetve hát tárolni nem, de a kiutalás-beutalásnál mindenképpen. Jó, ami nekünk lényeges itt egyenlőre, az affiliate fülön fogjátok megtalálni. Jó, egyetértünk. Elnézést, egy picit lassú a gépem. Tehát az affiliate fülön fogjátok megtalálni a karrier menüpont alatt a ti saját affiliate linketeket. Hát most ahogy ezt így megcsináltátok, első dolgotok legyen az, hogy ezt a linket kimásoljátok, és az Eagle Connect oldalon, itt ha raktatok be profilképet, akkor az alatt megtaláljátok a saját linkek fület, és ugye ezt így üresen fogjátok találni, itt van a Vexo program, és ide másoljátok be. És mentsétek is el természetesen. Ez azért nagyon fontos, mert ha meghívtok ismerős barátot, bárkit, aki hozzátok beregisztrál az Eagle Connectbe, és nincs bent nektek ennek a programnak a linkje, viszont az ismerősötök beregisztrál és fogja használni a Vexo Cashback applikációt, akkor bizony nem hozzátok fog a MyAsteria-ba beregisztrálni, hanem a következő fölöttetek lévő partnerhez, akinek bent van a linkje. Ezt mindenféleképpen minden egyes programnál, ahogy beregisztráltok, majd a későbbiekben, ezt is azonnal csináljátok meg, hogy ne felejtődjön el. Jó, amikor megvan a Asteriában a regisztráció, akkor jön az, hogy le kell tölteni a Vexo applikációt. Meg tudjátok tenni nagyon sok helyen. Menjünk vissza a projektekhez. Itt most már egy kicsit más oldal jön be, ugye mivel már megcsináltatok a regisztrációt, és itt megjelenik egy olyan, hogy linkgyűjtemény elérése. Ide elmentek, akkor átjuttok a Vexo hivatalos Linktree oldalára, ahol mindenféle linket megtaláltok. Legelőször is ugye a saját websájtjukra be tudtok menni, körül tudtok nézni, illetve itt találjátok meg a letöltéshez az appokat. Ennél tudni kell, hogy kétféle applikáció van, egy kék és egy fehér. A kék az, ami a felhasználóknak való, ez az, amit nektek le kell tölteni, a fehér az üzleti partnereknek, akik adják a cashbacket, azt pedig ők fogják használni. Tehát vagy innen letöltitek, illetve úgy gondolom, hogy ez a legegyszerűbb, azt is meg lehet csinálni, hogy simán beírjátok a Google keresőbe, hogy Vexo applikáció, vagy csak simán Vexo app, itt is ki fogja rögtön adni, tehát itt van a Google Pay-en, és itt van az Apple-nek is. Tehát akár iPhone-otok van, akár Android, mind a kettőre le fogjátok tudni tölteni. És akkor innen csak, mondjuk ezt most itt nem tudom, mert ugye gépen vagyok. Jó, amikor ez megtörtént, akkor gyakorlatilag azzal az e-mail címmel és jelszóval be tudtok majd jelentkezni, amivel ugye a MyAsteria-ra bejelentkeztetek. És akkor most meg is mutatom, hogy konkrétan az applikáció hogy néz ki. Jó, hát kérdezzem meg, hogy látjátok-e a telefonomat, ilyen lepkéknek kell röpködni rajta. Igen, látható. Jó, egy pillanat, és már is. Jó, nekem már ugye le van töltve, ugye én már használom is, és akkor rámegyünk miért nem működik, pedig 5 perccel ezelőtt még működött, őszintén megmondom. Ja, hát igen, ilyenkor mindig előfordulnak ilyen technikai problémák, jó. Akkor csináljuk így, ugye bejelentkezés, többféleképpen is be tudtok jelentkezni, ugye az Apple, Google fiókkal, Facebookkal, ami nektek szimpatikus. Mi most a sima normál bejelentkezésre fogjuk ugye az e-mail cím megadás, azokkal az adatokkal, amit ugye a MyAsteria-nál megadtunk. Okay. A technika ördöge, hogy mégsem működik úgy, ahogy szeretném. Jó. Itt is ugye egy kétfaktoros hitelesítés, ezt mindenképpen kérik, hogy e-mailben elküldi a kódot. Megnézzük, kimásoljuk. Na, onnan. Ja. Jó. Akkor ezt még egyszer. Kód újra küldése. Új kód. Jó. Úgy látszik, ma minden csak másodszorra sikerül. Tehát ez lesz az applikáció fő oldala, amikor beléptek. Erről azt kell tudni, hogy a térkép pont azt a részt jeleníti meg, ahol te vagy. Tehát gyakorlatilag úgy kell elképzelni, hogy én nagyjából a térkép közepén tartózkodom jelenleg, úgy az applikáció érzékeli, hogy hol vagyok, és rögtön azokat hát nagyjából én itt lehetek körülbelül, és az lenne a lényeg ennek az egésznek, hogy megmutatja, hogy körülötted hol vannak Vexo partnerek. Na most ugye, mivel én Ausztriában élek, és itt sajnos nálunk még nincsen, tehát most ezen fogok dolgozni, hogy itt is legyen,
Ha nektek, ha Magyarországon éltek, akkor ugye azt a részt fogja megmutatni. Tehát azért vannak Vexo partnerek bőven, mondjuk leginkább Szlovákiában még jelenleg, de ugye Magyarországon is folyamatosan épül ki. Hát január-februárban láttátok volna a térképet, akkor itt még Magyarországon talán 2 Vexo partner volt, ahhoz képest azért már, főleg ugye Budapesten indul az első, amelyik elindul, azért már elég szép számmal vannak. Jó, ami az applikáció működéséhez nagyon szükséges, ha itt lent rákattintotok erre a 3 vonalra, akkor fog megjelenni az a QR kód, amit a vásárlásnál be kell mutatni. Hát amikor elmentek egy Vexo partnerhez, egy étterembe, egy masszásszalomba, egy szolgáltatóhoz, aki ugye a Vexo partnerhez tartozik, akkor ezt a kódot kell neki megmutatni, ezt fogja beolvasni, és az alapján fogjátok megkapni a cashbacket. Ami nagyon fontos, hogy itt fönt van a profilotok, fogjátok tudni beállítani. Itt ugye az e-mail címet rögtön megadja, meg kell adni név, vezetéknév, ugye értelemszerűen az adataitokat, rányomtok a frissítés gombra, és el fogja menteni. A következő a beállítások, itt tudtok nyelvet választani. Az angol és a német alapjáraton benne van, illetve ugye azért még egy pár darabot, ugye lengyel, szlovákot megtaláltok még benne, ha esetleg valakinek az jobban testhez álló. A pénznem módosításánál nekem most automatikusan eurót adott be, és tudtok választani, ugye ez alapján fogja nektek mutatni mindig az applikáció, hogy éppen mennyi az egyenlegetek forintban, ha meg szeretnétek nézni más pénznemben, akkor ugye itt át tudjátok váltani, és akkor abban kezelni. Jó, az utolsó pedig a jelszómódosítás, ha úgy gondoljátok, hogy valamilyen okból meg kell változtatni, akkor ezt így fogjátok tudni megcsinálni. Jó, a profilnál látjátok még ugye a dokumentumokat. Itt vannak ugye a Vexo-nak a működésére vonatkozó dokumentumok, cookie policy, privacy policy, minden egyebet, aki kíváncsi, olvassátok el, minden angol nyelven van. Én megmondom őszintén, nem nagyon szoktam őket olvasgatni. A hivatalos e-mail címet pedig a kapcsolatok fül alatt fogjátok találni. Itt van ugye a címük, illetve ez az e-mail cím, ami az ügyfélszolgálatot, ezzel el tudjátok kérni, bármi kérdés, probléma van, akkor tudtok neki írni, és aránylag elég gyorsan szoktak reagálni. Itt vannak a social media eléréseik, nyugodtan csatlakozzatok, nagyon sok információt meg szoktak osztani. És ha ki akartok jelentkezni, akkor ugye tudtok kijelentkezni a fiókból. Jó, menjünk vissza erre a részre. Ide a barátok meghívása gombra nyomtok, akkor ezt a részt fogjátok látni. Konkrétan, amikor már vannak meghívott ismerőseitek, partnereitek, akkor itt fogjátok tudni látni, hogy milyen jutalékokat, affiliate partnerek közvetlen. Ugye azt kell tudni, hogyha ez az affiliate programnak a része, illetve a lényege, hogyha te ugye használod a rendszert. Tehát ugye azért ezeknek az a lényege, hogy ezeket a rendszereket használjuk, meg már eleve ebből is ugye pénzt keresünk. És amikor már ugye mi elégedettek vagyunk, és tetszik nekünk, akkor ugye úgy szoktuk ajánlani tovább az ismerősöknek, barátoknak, és akkor, ha ők is elkezdik használni, akkor azután is jutalékot fogunk kapni, és 2 mélységig ad jutalékot ez a Vexo Cashback, ugye van a közvetlen partnerek és a közvetett, tehát ugye aki meghívsz egy ismerőst, és ő is meghív valakit, így fog ez 2 szinten kialakulni. És ezeket itt fogjátok látni, amikor ezek beérkeznek. A megosztandó kódnál fogjátok látni a meghívó kódotokat. Erről viszont azt kell tudni, hogyha ezt osztjátok meg az ismerősökkel, akkor csak és kizárólag a Vexo applikációba hívod meg, akkor ő a MyAsteria-ba nem fog ezzel tudni regisztrálni. Úgyhogy én azt gondolom, hogy érdemesebb a MyAsteria-s linket megosztani, mert onnan, ahogy most itt az elején mutattam, rögtön be tud ide is regisztrálni, bejelentkezni, bocsánat, mert azok a regisztrációs adatokkal már itt be tud jelentkezni. Visszafele viszont ez így nem működik. Hát érdemes inkább azt megosztani. Hát az önszülő partnere, ugye itt azt látni elméletileg, hogy ki ez, hogy beregisztrálva, de hát ugye semmilyen adat nem látszik, tehát igazából, ha tudod, hogy kihez regisztráltál, akkor tudod, hogy kiről van szó, ha nem, akkor meg ez van. Jó, a partnereknél fogod látni
azokat a partnereket, akik már ugye a te linkeddel beregisztráltak, itt leginkább e-mail cím alapján fogod látni, hogy kik azok és hányan vannak. Illetve természetesen, ugye, ami nagyon fontos, ugye az összes jutalékot azt itt fogod látni, ha már vannak. Jó, menjünk vissza, még maradjunk még mindig a 3 csíkos menüponton. Nézzük meg az ajándékkártyákat. A vásárlással kapcsolatban majd később fogom a többivel együtt elmondani az infókat. Nekem már van 2 megvásárolt ajándékkártyám. Mind a 2-nél be fogom mutatni, hogy működik, mert elméletileg egy pici különbözőségek vannak benne, de ez ne akadályozom meg senkit abban. Tehát ez minden szépen le fog írni, választhat mindenféle mód között. Nézzük meg először a magyar dekatlonos kártyát. Nézzük meg először a magyar dekatlonos ajándékkártyát. Rákattintunk, ugye ez egy 15 000 forinttal feltöltött ajándékkártya. Itt azért olvassátok el a szerződési feltételeket, fontos információk vannak benne, és például attól függetlenül, hogy az előbb láttátok, hogy ki volt írva, csak Magyarországon felhasználható. Egyébként az összes európai országban az online vásárlásra simán felhasználható. Menjünk tovább az ajándékkártya beváltására, mert ezt itt is meg fogjátok tudni tenni. Emellett e-mailben is el fognak küldeni minden információt, ami szükséges. Ha lejjebb tekertek, ugye itt van, hogy hogyan tudjátok használni. Ezt is olvassátok el. Ezt az online, a dekatlonos ajándékkártyát online is be tudjátok váltani, tehát ha online vásároltok a Decathlon oldalán, illetve a fizikai üzletekben is elfogadják, ki kell nyomtatni, és a pénztárnál bemutatod, akkor ott helyben is fel tudod használni. Ami fontos, hogy itt fogjátok találni ezt a kódot, ide rámentek, hogy aktiválás, újtatás, és a letöltés gombra kattintva le fogjátok tudni tölteni magát a kódot, illetve egy dokumentumot, ami tartalmazza ugye a kódotokat. Itt van egy QR kód is, ami ugyanazt jelenti, itt a kártyaszám, illetve egy PIN kód, mert az esetleg szükséges lehet például ugye a fizikai boltban, a vásárlásnál, a pénztárnál. Itt megvan az érvényesség ideje, és hogy mennyi összeggel van feltöltve az ajándékkártya. Jó, ebből most lépjünk ki. És ezt le tudjátok tölteni, ki tudjátok nyomtatni. Jó. Menjünk vissza, nézzük meg a Zópluszos ajándékkártyát. Én ezt egy német oldalra vettem, mert ugye Ausztriában a németet tudom csak használni, sajnos a magyar az itt nem használható. Itt is ugyanúgy megvannak a szerződési feltételek, hogy hogyan lehet felhasználni, ezt is el kell olvasni. Itt ennél az ajándékkártyánál pedig ugyanaz a felület egyébként elsőre, itt is ugyanúgy leírja megint a felhasználási információkat. Itt tudjuk aktiválni a kártyát, és itt is kiadja ugye azt a kódot, amit föl tudunk használni erre a célra, a lejárati dátumot, hogy meddig érvényes. Itt most azt tudom mondani, hogy többféleképpen is megoldható, ugye innen kimásolod, most nem akarod felhasználni, kimásolod, lemented valahova, ahol tudod, hogy megtalálod. És amikor eszedbe jut, hogy te most akarsz az Zópluszon vásárolni, akkor szépen fölmész a weboldalra, megejted a vásárlást, és a pénztárnál megadod ezt a kódot. Mindegyiknél általában szokott lenni egy olyan kuponkód megadása, ott kell ezt bemásolni, és már is készen van. Van egy olyan lehetőség, hogy kinyomtatod, akkor ugye, hát egyértelműen, várjatok, megpróbálom kicsit kinagyítani, oké. Itt is ugye látszik már a nyomtatásnál rögtön ugye a kód, minden egyéb tudnivaló, ami szükséges erről. Ki tudod nyomtatni, elteszed későbbre, és akkor ugyanúgy tudod felhasználni az online vásárlásnál. Illetve, ha szeretnéd rögtön felhasználni, akkor átmegyünk az online vásárlásra, itt rögtön átvisz arra az oldalra, hogy felhasználható a kártya, és ugyanúgy megcsinálod a vásárlást, és ugyanúgy a végén be kell írni a
kódot, és jóváírja azt az összeget, ami a kártyán szerepel, illetve azt még tudni érdemes róla, hogyha kevesebbet költesz, mint ami a kártyán van, az természetesen nem fog elveszni, hanem a következő vásárlásnál azt ugyanúgy be fogod tudni váltani. Jó, menjünk vissza a főoldalra. Itt még megnézzük az alsó menüpontokat, ami még nagyon fontos. Ugye, ha a vásárlás menüpontra megyünk rá, akkor itt vannak azok a lehetőségek, amivel ugye a cashbacket, tehát a vásárlásod által tudsz cashbacket gyűjteni. Itt vannak Vexo partnerek, online partnerek, illetve kicsit arra megyünk az ajándékkártyák. Ez így háromféle lehetőség ugye a cashback gyűjtésre. A Vexo partnerekről azt kell tudni, hogy ők fizikai üzletek. Ha itt leteker szépen, akkor látszik, ez egy étterem. Ja, még bocsánat, azt még elfelejtettem mondani, hogy itt ki tudod választani, hogy ugye nekem érzik, hogy Ausztriában vagyok, azért adja be, hogy te melyik országban tartózkodsz, vagy melyik országnak az ajánlata érdekel. De ha letekerünk, akkor ugye itt megtaláljuk a Magyarországot is, és akkor azokat a partnereket fogja kiadni nekünk. Itt a felső sarokban sárgával kiemelve látjuk, hogy hány százalék a cashback, amit tudunk visszakapni. Itt már úgy látom, hogy azért van egy autókereskedés is, leginkább ugye azért egy vendéglő, apartmanház, nagyon-nagyon sokféle focidrukker ajándék volt, tehát azért lehet válogatni, nagyon sokféle vállalkozás csatlakozott már hozzájuk. Tehát, hogyha oda elmész, ezt így szoktuk csinálni, vagy így fogom csinálni, ha már lesz nálunk is elérhető partner, hogy mi már nagyon régóta például születésnapokra nem ajándékot veszünk egymásnak, hanem elmegyünk egy családi vacsorára. Na most ez például egy nagyon jó alkalom arra, hogy nálunk a születésnapot szoktak kiválasztani, hogy melyik legyen az az étterem, hogy akkor a Vexo partnerek közül lehet választani egy éttermet, és akkor ott ezt a születésnapi vacsorát megejteni, és akkor azért úgy már az is már egy lehetőség arra, hogy ugye gyűjtsük a cashbacket, ugye a visszatérítést. Jó. A következő ugye az online partnerek, itt pedig úgy működik, itt is átváltunk Magyarországra. Bocsánat, egy kicsit. Jó. És akkor itt is a magyar partnereket fogják kiadni, főleg ha betölt. Egy kis, látszik a telefonom is kicsit lassú most. Tehát ennek az online partnereknek ugye az a lényege, ha itt jelentkezel be az oldalra, például itt van az AliExpress is, nézzük meg az AliExpress. Így jelentkezel be az AliExpress oldalára, mert ugye ez az applikáció így rögtön oda fog vinni. Tehát átvisz arra a weboldalra. És itt kiválasztod ugye a terméket, amit szeretnél megrendelni, utána megrendelted, akkor automatikusan az applikációban jóvá fogja írni a cashbacket. Tehát ezzel ennyi az egész, ez tényleg nagyon egyszerű. Annyi, hogy nem a Google-be írod be, hogy AliExpress, hanem bejössz a Vexo applikációba, és ezen keresztül lépsz át az oldalra. Úgyhogy az online partnereknél ugye ez mindegyiknél így működik. Én itt Ausztriában az O+-ról például így szoktam vásárolni. Ugye a következő az ajándékkártyák, ugye ennek pedig az a lényege, hogy megvásárolsz egy ilyen kártyát, és el tudod ajándékozni. Ugye a nevében is benne vagy ajándékkártya. Illetve, hogyha ugye nálam nem tudsz online vásárolni, ezt viszont föl tudod használni úgy is, hogy például van Decathlonos, azt már vásároltam egyet, azt tudom. Hát most nem biztos, hogy megtalálom, így hirtelen. Itt van az O+ például. Hát az a lényeg, megvásárolod ezt az ajándékkártyát, úgyhogy ha ugye rámész a oldalra, ki tudod választani, hogy milyen összegben szeretnél, ugye amikor a Magyarországon, akkor ugye forintban fogja kiadni, milyen összegű értékű kártyát szeretnél venni, mondjuk menjünk rá 10 eurósra, tovább mész, ki tudod választani, hogy átutalásra szeretnéd kifizetni, vagy az egyenlegedben lévő pénzzel, ugye kétféle változat is van. Ha már gyűjtöttél jó sok cashbacket, akkor ugye ez már gyakorlatilag ingyen van. És akkor innentől kezdve mész tovább, kifizeted, és fogsz kapni e-mailben egy kódot, amivel, hogyha fölmész az adott webáruházra, itt már mehetsz ugye a google.com-on keresztül is, akkor a kosárba rakás után, ugye kiválasztod termékeket, kosárba teszed, ott mindig szokott lenni egy olyan lehetőség, hogy kód megadása, és akkor oda kell ezt a kódot beírni, és automatikusan levonja a fizetendő összegből, és akár ugye 0 forint is lehet.
Természetesen annyit tudsz felhasználni, amennyire az ajándékkártyát ugye megvásároltad. Jó, menjünk tovább. Tehát ez már így háromféle cashback szerzési lehetőség. És van egy negyedik féle, azt majd a legvégén fogom megmutatni, szerintem az a legjobb. Jó, menjünk tovább. Itt az utazásra, ez a következő. Itt ez még folyamatban van. Tehát itt majd lesznek lehetőségek egy komplett utazást megszervezni. Hotelek, autóbérlés, szobafoglalás, repülőjegy, utazási jegyek, hogyha az adott városba mész, akkor az ottani utazási jegyet tömegközlekedésre akár meg tudod az egész az adott időintervallumra megvásárolni, tehát ez is egy nagyon hasznos applikáció lesz, illetve ami még nagyon hasznos, az, hogy lesz eSIM lehetőség. Tehát mire itt megvásárolod, feltöltöd az eSIM-et, ugye az adott országra vonatkozóan, ahova mész, és amikor már oda érkezel, már van interneted, és teljesen tökéletesen fogod tudni használni. Úgyhogy már ezt is nagyon várjuk, hogy bekapcsolódjon, hamarosan ezek is fognak érkezni. És akkor most térjünk rá ugye a pénzügyekre, de mindenkit ez érdekel a legjobban, gondolom. Az pedig így néz ki, amikor cashbacket kapsz, akkor ezt mindig itt fogod látni. Attól függően, milyen formában gyűjtöd, lesz még egy ablak, az pedig itt fogod tudni ezen a kis beállítás gombon kiválasztani, hogy te miben szeretnéd kapni a cashbacket. Ugye van euró, bitcoin, arany, és ugye az S&P 500 részvény csomagban is lehet. Ugye ezeknek az az értelme, hogyha hosszú távon gondolkodsz, és te szeretnél vagyont építeni, illetve spekulálsz arra, hogy minél többet érjen ez a cashback, amit gyűjtesz, ugye a bitcoinban tárolod, nem veszed ki 2, 3, 4, 5 évig, ezt mindenki saját maga eldönti, akkor ugye azért arra lehet számítani, hogy a bitcoin azért már most is egy elég felkapott termék, hogy úgy mondjam, ugye a kriptósok nagyon szeretik, és akkor ez alapján tehát sokkal többet fog érni, mint ugye mondjuk a mai árfolyamon. Tehát ugye tudjuk, hogy most is azért már a 120 000 dollár környékén volt a bitcoin, most ugye egy kicsit visszaesett, de gyanítom, hogy 1-2-3 hónap, és ugyanúgy ez még sokkal több is lesz. Tehát ezt át kell gondolni, és akkor amelyikben szeretnéd tartani, akkor ebben akár gyűjtögetni is ugye lehet. Jó, most itt vagyunk az eurón. Hogyha a bitcoint állítod be, akkor itt lehet lapozni, és akkor azt is fogja mutatni, hogy kriptóban milyen érték van. Ugye itt lent azt a 4 legfontosabb kriptót lehet látni, ami ugye a Vexo felületén nekünk számít. Ugye itt a legelső a Vexo token, erről is fogunk majd egy következő videóban beszélni. Én úgy gondolom, hogy nekem már van egy csomó, hogyha a Vexo tényleg Európa szinten, nemzetközileg, világszinten elkezd terjedni, 2, 3, 4, 5 év múlva azért ezek a tokenek már igen jelentős értéket fognak képviselni. Ugye, amiben tudjuk tárolni a cashbacket, ugye azoknak szintén itt vannak az értékei, illetve ha kicsit lejjebb megyünk, akkor ugye a kriptos elérhetőségekkel kapcsolatban is vannak itt lehetőségek. Ezt is majd egy következő videóban fogjuk kicsit részletesebben majd kitárgyalni, mert ez is egy külön videót megér, tehát ez most nem erről szól. Ami még nagyon fontos, hogy hogyan lehet kivenni ugye ezt a cashbacket. Itt erre a fönti kis, hát nem tudom, kis kocka nyíl, kifele mutató nyílra rákattintunk, itt fogjuk tudni megadni azt az összeget, amit ki szeretnénk venni. A minimum kivehető érték az 10 euró, illetve 10 eurónak megfelelő forint. Ja nem, már én csak azt hiszem, hogy forintot nem is lehet, csak euróban, mert itt nem tudom átváltani. Ezt majd még meg kell kérdeznem. És akkor állsz a kivételre, itt megadod, ugye, amikor már a profilodat beállítottad, akkor itt azért a neved meg fog jelenni, tehát azért a profilt ne felejtsétek beállítani, azért az szükséges, neved meg fog jelenni, megadod azt az IBAN számot, ahova ki szeretnéd kérni, rányomsz, hogy continuing, és már is küldi kifele. Nagyon fontos, hogy mindig olyan számlára kérjétek ki, ami a saját neveteken van, ez a Vexo szabályzatában benne van, tehát mindenféle ilyen pénzeszközt úgy kezelnek, hogy a saját neveden kell legyen. Oda is, vissza is. Jó. Én azt hiszem, hogy az applikációval kapcsolatban szerintem ennyi volt. Még itt a
piaci összmegtekintésre, ha rámegyünk, akkor ugye ott látjátok az összes többi kriptovalutának a árfolyamát, ezt lehet követni, ha aki szeretné, ha nem, akkor ugye természetesen nem. Jó, applikációval kapcsolatban ennyi lett volna. Van valakinek esetleg kérdése? Senki? Jó, akkor térjünk vissza, akkor ezt most lekapcsolom. Jó. Oké, egy kis türelmet. Teljes képernyő. Jó, amit még szerettem volna, hogy miért is éri meg ugye ezzel foglalkozni és gyűjteni. Gyakorlatilag ugye itt olyan vásárlásokat tudunk csinálni, amit egyébként is csinálnánk, tehát ezek nem kerülnek elméletileg ugye plusz költségbe. Annyi az egész, hogy egy kicsit oda kell, egy kis odafigyelést igényel, följövünk ide, körülnézünk, hogy elérhető-e az a termék, dolog, amit mi szeretnénk, és hogyha igen, akkor itt vásároljuk meg. Ha nem, akkor pedig van egy olyan, amit most fejlesztettek ki, illetve folyamatában van, a virtuális Vexo vizakártya. Ezzel viszont bármit lehet vásárolni. Ennek az a lényege, működik, mint egy feltöltős telefonkártya. Feltöltöd a kártyát egy bizonyos összeggel. Ugye itt, hogyha bejöttök a Vexo Hungary csoportba a Facebookon, érdemes csatlakozni, majd ezt a linket is megosztom, meg kiküldöm e-mailben, aki szeretne, nézzen be. November 22-ig van előrendelés, utána fog élesben elindulni. Ez a virtuális kártya, ez úgy működik, hogy van egy minimum összeg, amivel fel kell tölteni, és 2% azonnali cashbacket ad. Az eurós kártya, az minimum 400 euróval kell feltölteni, és ugye annak a 2% az 8 euró. Na most, hogyha kiszámoljátok, akkor ugye azért most éves szinten, ha havonta egyszer föltöltöd, vagy akár kétszer, ugye attól függ, kinek mennyi a keret, de ezt úgy kell elképzelni, hogy ugye ezt teljes egészében levásárolhatod. Annyi a lényege, hogy mondjuk nem arról a kártyáról vásárolsz, amire érkezik a fizetésed, hanem a fizetésed egy részét mondjuk föltöltöd ide, és akkor innentől kezdve ezt a kártyát használod mindenhol. Viszont úgy kell fölfogni, hogy kapsz rá 2% kamatot. Ennek díja nincsen, se tranzakciós díja, se havidíja, semmi, ez teljesen ingyenes az egész. Ami nagyon fontos, hogy november 22-e után indul az élesítés, tehát hogyha most az elővásárlásnál vásárolsz egy ilyen kártyát, akkor csak utána tudjuk elkezdeni elkölteni róla a pénzt. Ez az eurós kártya, az már elérhető a My Asteria oldalán, ezt is megmutatom, azt visszamegyünk a főoldalra. Itt vannak az egyéb programok az Asteriának, ezeket a programokat is ki fogjuk vesézni egy-egy ilyen videóban, de ezek is mindegyik egy-egy külön videót ér, mert ezekről is egyenként lehet órákat beszélni egyébként, ezekről is már szépen mindig készítek egy-egy ilyen videót. Itt találjátok alul a Visa kártyát, ez az eurós, ez minimum 400 euróval lehet feltölteni, kiválasztjuk, megadjuk az adatokat, céges számlára is lehet kérni. Most azt még nem tudom, hogy a céges számla működik-e automatikusan, ha nem, akkor jelezni kell az ügyfélszolgálaton, és akkor kiállítják a céges számlát. Megadod az adataidat, 400 euró, elolvastad tovább a fizetésre, és átutalással kell kifizetni. Tehát az egyik számláról átutalod a másikra. Most direkt megnéztem, mert ez is volt kérdés, hogy ugye ez mennyibe kerül. Mert hogy nem biztos, hogy megéri az, hogy ha az átutalás többe kerül, mint ami cashbacket kapunk rá, akkor ugye nem nagyon éri meg. Most én pont a Revolutot néztem meg, mert azt is használom, onnan szoktam a számlákat fizetni, és gyakorlatilag 0 euróval kerül egy átutalás. Én úgy gondolom, hogy egy eurós számla közötti átutalás már általában azért az összes banknál elérhető ingyen, tehát azért már nem szoktak tranzakciós díjat kérni, illetve elérhető a forintos kártya is, azt viszont személyesen kell jelezni az ügyfélszolgálaton, hogy te szeretnél egy ilyen forintos bankkártyát. Ugye, aki Magyarországon otthon él, és folyamatosan forintban kapja a fizetést, és használja ezeket, akkor ugye ő neki ott kell igényelni. Későbbiekben pedig, aki az előrendelés alatt, tehát november 22-e után,
viszont már, illetve, bocsánat, még van egy olyan kitétel, hogy 500 darab kártya kibocsátásig van a 2%, illetve november 22-ig. Ha elfogyott az 500 darab kártya, illetve elértük a november 22-t, akkor 1,5% lesz a cashback. Én úgy gondolom, hogy még akkor is meg fogja érni, mert gyakorlatilag csak a nagy semmire tudunk így egy pénzt gyűjteni. Ezt érdemes minél előbb csatlakozni, érvényezni. Éppen ma beszéltem Viktorral, és mondta, hogy már csak 200 darab ilyen kártya elérhető. Úgyhogy ezt érdemes minél előbb. Ennek a menetrendje az, hogy Eagle Connect regisztráció, MyAsteria regisztráció, utána megigényeled a kártyát az ügyfélszolgálaton, és e-mailben fogják küldeni az instrukciókat, hogy az átutalást milyen számla, illetve milyen tranzakciós számmal kell megcsinálni, hogy meglegyen a kártya. Ez a videó ennyi volt. Ha tetszett, akkor iratkozzatok fel, kövessetek be. A videó alatt megtaláltok minden fontos linket, és találkozunk a következő videóban.